Bonjour et bienvenue. Au cours de cette semaine, nous avons appris la négation du verbe être au pluriel. Aujourd'hui, nous allons revoir la négation de la troisième personne du pluriel du verbe être. Vége a hétnek, ismételjünk. A hét folyamán megtanulták a létige tagadó alakját többes szám első, második és harmadik személyben. A táblázatban láthatják az igeragozást. A franciában a tagadást két szó, nő és pán segítségével fejezzük ki, amelyek keretként az ige előtt és mögött helyezkednek el. A létigét elsősorban bemutatkozásnál használjuk, illetve ezzel fejezzük ki a nemzetiségünket, a foglalkozásunkat, továbbá így jellemezhetünk valakit vagy valamit. A hét folyamán megtanulták, hogyan kell a franciában a mellékneveket többes számban nőnemben és hímnemben egyeztetni, és megtanulhatták a fő színeket is. Ma a létige többes szám harmadik személyének a tagadását fogják átismételni. Pour commencer, nous allons voir les châteaux de la Loire et les falaises d'Étretat. Nous allons donner leur description physique en utilisant la négation du verbe être au pluriel. Qu'est-ce que c'est? Ce sont les châteaux de la Loire. Ils ne sont pas à Paris, ils sont sur la rive de la Loire. Ils sont comment? Ils ne sont pas simples, ils sont élégants. Ils ne sont pas nouveaux, ils sont assez vieux. Ils ne sont pas noirs, ils sont clairs. Qu'est-ce que c'est? Ce sont les falaises d'Étretat. Elles ne sont pas à Paris, elles sont en Normandie. Elles sont comment? Elles ne sont pas basses, elles sont hautes. Elles ne sont pas noires, elles sont claires. Az imént két híres francia helyet láthattak, először a Loire menti kastélyokat, majd a Normandiában látható Étretat szikláit. Rövid jellemzést hallhattak róluk melléknevek használatával. A kastélyok esetében a melléknév többes számban hímnemben volt ragozva, mivel azok hímneműek. A szikláknál a melléknév többes számú nőnemű alakját használtuk, mert azok nőneműek a franciában. Hallhatták továbbá a létige tagadó alakját többes szám harmadik személyben. Pour continuer, nous allons voir deux spécialités françaises. Nous allons donner leur description. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des camemberts de Normandie. Ils ne sont pas en Bretagne, ils sont en Normandie. Ils sont comment? Ils ne sont pas rouges, ils sont blancs. Ils ne sont pas plats, ils sont ronds. Ils ne sont pas sans saveur, ils sont délicieux. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des châtaignes de Corse. Elles ne sont pas en Sicile, elles sont en Corse. Elles sont comment? Elles ne sont pas jaunes, elles sont marrons. Elles ne sont pas plates, elles sont rondes. Elles ne sont pas sans saveur, elles sont délicieuses. Önök az imént francia ínyenségeket láthattak, először normandiai camembert sajtot, ami a franciában hímnemű, majd korzikai gesztenyéket láthattak, ami a franciában nőnemű. Egy rövid jellemzést hallhattak róluk, miközben megfigyelhették, hogy általában másképp használja a francia nyelv a mellékneveket hímnemben és nőnemben, de nem minden esetben. A piros és a sárga szín esetében ugyanaz a hímnemű és a nőnemű alak, a barna szín pedig többes számba sem kell tenni, csak egy alakja van. Hallhatták továbbá a létige többes számú harmadik személyű tagadó alakját. Pour terminer, nous allons voir deux choses à propos de la mode française, en utilisant la négation du verbe être au pluriel. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des parfums Chanel. Ils ne sont pas américains, ils sont français. Ils sont comment? Ils ne sont pas simples, ils sont extraordinaires. Ils ne sont pas inconnus, ils sont célèbres. Ils ne sont pas bon marché, ils sont chers. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des créations Yves Saint Laurent. Elles ne sont pas anglaises, elles sont françaises. Elles sont comment? Elles ne sont pas simples, elles sont extraordinaires. Elles ne sont pas inconnues, elles sont célèbres. Elles ne sont pas bon marché, elles sont chères. Az imént két híres, a francia divatvilághoz kapcsolódó dolgot láthattak, először parfümöket, amik, mivel hímneműek, annak megfelelően ragozott melléknevekkel voltak jellemezve.
Másodszor egy híres divattervező ruháit láthatták, amik pedig nőnemnek megfelelő melléknevekkel voltak kifejezve. Néhány esetben például egyszerű vagy különleges a melléknév hímnemű és nőnemű alakja ugyanúgy szerepelt. Hallhatták továbbá a létiget tagadó alakját többes szám harmadik szemében. Au cours des leçons suivantes, nous allons apprendre la négation du verbe avoir au singulier dans différentes situations. Ezen a héten megtanulhatták a létige ragozását többes szám első, második és harmadik személyben. A következő órákon meg fogják tanulni, hogyan kell a birtokosigét franciául tagadni egyes számban. Merci beaucoup pour votre attention, à bientôt. Et d'ici là, n'oubliez pas de consulter notre site internet www.mediaclick.hu.